egyszerűen csinálod, nincsen hozzá kedved, elment tőle az egész kedved, és úgy hogy inkább már csak hazamennék, nincs kedvem ennyit szenvedni. Nálam például az rohadt sokat segített, és szinte mindig ez az, ami túl tud kicsit lökni a mentális és fizikális határaimon az, hogyha baromira izzadok. Tehát, hogyha edzés közben nem az van, hogy immelám majd csak úgy izzadgatok és úgy el vagyok, hanem tényleg rendesen mondjuk szakad rólam a víz, és nagyon érdekes, nem tudom, hogy ez mitől lehet, de egyszerűen egy olyan mentális állapotba tud téged juttatni, legalábbis mondom, velem ez történt, hogy nem nagyon érzed, hol van a határod. Tehát, hogy annyival tovább tudsz menni, annyival tovább tudod magadat úgymond pusolni, hogy az hihetetlen, úgyhogy nagyon gyakran érzed, hogy nekem ez nincs kedvem, inkább hagyjuk az egészet, akkor próbálj meg kicsit fölpörgetni magadat, mondjuk az edzésed elején, tényleg úgy egy kis futás beépítesz, egy kis biciklizés, az, hogy kicsit elkezd izzadni, a bemelegítésed is már mondjuk tartalmazza kicsit ilyen pörgetősebb gyakorlatokat, és hidd el nekem, hogy sokkal jobban fog menni az edzés, sokkal több kedved is lesz hozzá, és sokkal jobban meg tudod ugrani a saját határaidat.